Üdvözöllek újra, kedves nézőim, hallgatóim a YouTube csatornámon. Ma folytatom az Erdély történetéről szóló sorozatomat, amely lassan-lassan közeledik a végéhez. A mai rész ugyanis az erdélyi magyarság történetét veszi górcső alá a két világháború között, tehát 1918-tól 1940-ig. Románia 1866 óta alkotmányos monarchia volt. A Hohenzollern dinasztia vezetésével, és 1880-tól uralkodója a király címet viselte. 1914-ben lett király Ferdinánd, aki 1914 és 1927 között volt román király. Halála után helytartó tanács kormányzott a kiskorú unokája Első Mihály helyett. Majd 1930-ban tért vissza a trónra Ferdinánd fia, II. Károly. 1930 és 1940 között. Az egyesítésekkel, vagy másképpen mondva, a terület szerzésekkel, ugyebár nekünk ez elég tiszta, Erdély vonatkozásával, tehát a románok szerint itt egyesítés ment végbe, a mi szemszögünkből és a történelmi alapú dokumenteket figyelembe véve inkább területszerzésről van szó. Tehát a második világháború végén emiatt megnagyobbodott Románia, és felvette a Nagy Románia nevet. Közel 2,5-szer akkora lett, mint a világháború előtt. A lakosságának száma is gyaporodott közel 2,5-szeresére, és ezen belül a nem románok összlakosságának legalább 30%-át tették ki. Nagy-Románia alkotmányát 1923-ban fogadták el, amely számos téren meghirdetett bizonyos jogokat, de a mindennapi politikai gyakorlatban az éppen kormányzó párt gyakran kormányrendeletekkel irányította az országot. Megfélelmítette az ellenzéket, a kisebbségeket, alkalmazta a cenzurát, bevezette a rendkívüli állapotot. Nem ismerte el az alkotmány a nemzetiségek azon jogait, amelyeket a gyulafehérvári román népgyűlés vagy a békeszerződéssel együtt elfogadott Románia egyértelműen. Románia által is aláírt kisebbségi egyezmény ugyebár ezt is tartalmazta, és tartalmazza a mai napig. A politikai bizonytalanságot az is fokozta, hogy gyakran változtatták az ország közigazgatását. A helyi választott önkormányzatokat gyakran feloszlatták, és a kormány által kinevezett időközi bizottságok, úgynevezett ideiglenes önkormányzatok irányították a településeket. Gyakoriak voltak a kormányváltságok. A 22 év alatt 11-szer tartottak parlamenti választásokat, s több mint 2-szer ennyi kormány váltogatta egymást. A választásokon gyakoriak voltak a választási csalások, a lehető legváltozatosabb formákban a kormány mindig igyekezett biztosítani erőfölényét. A román parlament kétkamerás volt, a felsőház, vagyis a szenátus tagjainak többségét választották, de voltak kinevezett szenátorok is. Az alsóház, vagyis a képviselőház igen nagy számú képviselőkből állott.
és a belpolitikában ennek volt jelentősebb szerepe. Romániában több pártrendszer volt, a politikai pártok közül a legjelentősebb a Nemzeti Liberális Párt volt. A nagypolgárság, a pénzügyi körök, s vidéken az ügyvédek pártja. A pártban meghatározó szerepe volt Brătianu családtagjainak, közülük a legbefolyásosabb az úgynevezett Ionel Brătianu, többször is volt miniszterelnök, akinek a kezében még Ferdinánd király is engedelmes eszköz volt. Több párt is volt és politikai szövetség, amelyek felbomlottak, egyesültek, de ezek közül számottevő a Nemzeti Parasztpárt, amely 1926-ban alakult meg. És ide olvadt be a hajdani erdélyi román nemzeti párt, amelynek legjelentősebb politikusa Iuliu Maniu volt, és a párt kormányzása idején miniszterelnök is. Más erdélyi román politikusok egyéb, inkább jobboldali, szélső jobboldali pártokhoz csatlakoztak, mint a költő és politikus Octavian Goga. A román politikai pártok jobboldalán helyezkedő mozgalmak még a többieknél is nacionalistábbak voltak, sőt, antiszemiták is. Közülük a leghírhettebb volt az úgynevezett Mihály Arkangyal légiója, amely utóbb felvette a hírhedt Vasgárda nevet. Ez az első romániai fasiszta párt. Voltak Romániában nemzetiségi pártok is, a magyarokon kívül a zsidók és a németek is hoztak létre saját pártokat, amelyek hol ellenzékben voltak, hol a kormánypártokkal szövetségben. A kormányzat fő célja az volt, hogy az újonnan szerzett területeket romanizálja, homogenizálja. Ezért ide hivatalnokokat, tanítókat, tanárokat, katonatiszteket, vasutasokat s másokat a régi Románia, vagyis az Ókirályság területéről neveztek ki, akik a szolgálatukat igen fontos nemzeti feladatként hajtották végre. Emellett román parasztokat, mesterembereket, kereskedőket telepítettek a többségben nemzetiségek által lakott területekre, főleg a városokba. De legfőképp Erdélybe is. A törvényeket is sokkal szigorúbban alkalmazták az új területeken. Így például az 1921-es földreformot, vagyis más néven a földosztást, főleg a kisebbségi földbirtokosok és nemzetiségi közösségek, egyházak róvására hajtották végre. A választási csalások és a törvénytelenségek is durvábbak voltak e területeken. 1938-ban II. Károly király bevezette a királyi diktatúrát. Feloszlatta a politikai pártokat, parlamentet és új alkotmányt vezetett be. Egy pártrendszert vezetett be, az általa irányított párt a hangzatos Nemzeti Újjászületés Frontja nevet vette fel. A király egy darabig kacérkodott a fasiszta mozgalmakkal, a Vasgárdával például, de utóbb ő rendelte el annak vezetőinek meggyilkolását. A politikai gyilkosságok nem voltak ritkák. Számos politikus, miniszter, sőt miniszterelnök, vagy volt miniszterelnök lett ilyen politikai gyilkosság áldozata. 1940 nyarának végén a népszerűtlenné vált II. Károly kénytelen volt lemondani és átadni a hatalmat Antonescu tábornoknak. Ez alatt az erdélyi magyarság megpróbált politikai szervezeteket létrehozni. A trianoni békeszerződés után az első pártszervezési kísérlet 1921-ben a Magyar Néppárt lett volna, de nem járt sikerrel, mint ahogy a következő évben Kolozsváron létrehozott Magyar Szövetséget sem, mert ezeket feloszlatták.
Végül 1922 végén Kolozsváron a Magyar Néppárt és a Magyar Nemzeti Párt egyesüléséből megalakult az Országos Magyar Párt. Több mint egy évtizedig az Országos Magyar Párt egyedül képviselte az erdélyi, de a romániai magyarság érdekvédelmét is. Hol több, hol kevesebb képviselőt juttatva be a román törvényhozásba. A választásokon volt, amikor önállóan indultak a magyar párt képviselői. Máskor a román pártokkal szövetségben, de kormányba soha nem került egy magyar miniszter vagy államtitkár. A parlamentben a magyar képviselők éles politikai harcot vívtak, bár nem sok eredménnyel. 1934-ben az Országos Magyar Párt baloldali ellenzéki szárnya kivált, létrehozva a Magyar Dolgozók Szövetségét, rövidítve a MADOSZ-t. Ez a szervezet közeledett a kommunista mozgalomhoz. 1938-ban a királyi diktatúra idején az összes politikai pártot feloszlatták. Ezért az Országos Magyar Párt tevékenysége is szünetelt. Helyette 1939. februárjában Bánffy Miklós vezetésével megalakult a Magyar Népközösség. Megjegyzem, hogy ez a királyi diktatúrának volt egy találmánya, volt hasonló népközössége a németeknek is, amely élvezte a hitleri Németország támogatását. Következett az 1921-es földreform, és ennek következményei. Ferdinánd király még a háború idején földosztást ígért a romániai lakossága a több mint 80%-át kitevő parasztságnak, és a világháború és a területi gyaporodás után, amit ugyancsak megjegyzem, hogy a területi gyaporodást a románok előszeretettel az egyesítés szót használják és szentesítik. Ugyebár Erdély is például mindörökké román volt. Tehát a földosztást, a megígért földosztást Románia lakosságának több mint 80%-át kitevő parasztságnak, és a világháború és a területi gyaporodás után ezt végre is kellett hajtani. A nagyobb földbirtokok jelentős részét kisajátították, kárpótlás nélkül, és ebből osztottak a kisföldű vagy nincstelen parasztoknak. A kisajátításnál a magyar földbirtokosokkal szemben szigorúbban alkalmazták a törvényt, mint az ókirályságbeli román földbirtokosokkal. Ezen kívül azokat a birtokokat, amelyek tulajdonosai külföldre menekültek, azokat teljesen kisajátították, mint külföldiek birtokait. A kisajátítás a nemzetiségi egyházakat, közösségeket és közbirtokosságokat igen kedvezőtlenül érintette. Korábban a birtokok jövedelméből iskolákat, árvaházakat, kollégiumokat és egyéb intézményeket tartottak fenn. 1921-ben viszont az erdélyi magyar egyházak 371.614 hold birtokából közel 315.000 holdat sajátítottak ki, összes birtokaik 85%-át. Itt megjegyzem, hogy a legnagyobb vesztes a katolikus egyház volt. Hasonlóan történt egyes közbirtokosságok erdeivel, és hiába fordultak bíróságokhoz vagy nemzetközi szakszervezetekhez, nem volt tiltakozásuknak semmi eredménye. A kisajátított földek többségét román parasztoknak adták. Szinte 80%-át. Szabályszerű román telepes falvakat hoztak létre az alföldi részeken, főleg Partiumban, a román-magyar államhatár mentén. Vagyis a földeket odaadták a román nemzetiségűeknek, és Románia más területéről, Olténiából, Moldvából oda telepítették az egész társaságot, létrehozva településeket, falvakat. A romániai
Most egy pár szót arról, hogy a romániai magyarság hogy is alakult ebben az időszakban. A Romániában a két háború közti időszakban több népesség összeírást tartottak, de ezek közül csupán az 1930-as népszámlálás adatait lehet komolyabban venni. Tehát ez sem mérvadó, de a többihez képest ez az egyetlen, amelyik valamennyire tisztább képet mutat. Ez szerint Erdély Romániához csatolt részein akkor körülbelül 1.500.000 magyar élt. Emlékeztetőül 1910-ben még 1.660.000. Az igaz, hogy jelentős számú magyar hagyta el Erdélyt 1918 után, de az apadás inkább mást akar, mert például 1941-ben már több mint 1.720.000 magyar élt ugyanitt. Összefoglalva a mai részt, levonhatjuk a következőket. Románia alattvalókká válva az erdélyi magyarság megismerte a kisebbségi sorsot, a másodrangú állampolgárok helyzetét. Románia más politikai rendszert, más politikai kultúrát képviselt. A magyarság megpróbálta létrehozni saját politikai szervezeteit, és politikai alkotmányos módszerekkel küzdeni jogaik védelmében. Erőszakhoz, terrorizmushoz, még csak fenyegetéshez sem folyamodtak soha az erdélyi magyarok. Az erdélyi magyarság száma a Magyarországra történő kivándorlás következtében apadt valamelyes, de ennek ellenére akkor is mintegy 1,5 millió magyar maradt Romániában, Erdélyben. Az akkori magyarországi kivándorlási menekült erdélyiek számáról 1918 és 1924 között az alábbi ábra ad egy részletes bemutatást. Amint látszik az ábrán, a képen összesen 188.035 személy volt, aki elmenekült ebben az időszakban. Persze ez a szám lehet több is. Ez a hivatalos adatok. Most egy példát szeretnék adni arról, hogy is kezeltek minket a románok, vagyis az érdekvédelmi szervezetünket a román parlamentbe. Például így a román politikusok a parlamentben a magyar képviselőket vádolták mindig is az erdélyi románoknak a sorsairól. 1918 előtt ért vélt vagy valós sérelmeikért. Így történt ez akkor is, amikor 1923. március 17-én Sándor József bírálta a készülő alkotmány tervezetét. Sándor József, mondanom sem kell, az erdélyi, a romániai magyarság képviselője volt a parlamentben. Erre felugrott Nicolae Iorga, és félbeszakította Nicolae Iorga, mint politikus, többször volt miniszter is, aki megszakítja a magyar szónokot, és azt ordibálja. Visszautasítom, hogy leckét fogadjunk el a magyar nemzet egy képviselőjétől, amely nemzet minden eszközzel arra törekedett, hogy Magyarországon a román és a többi kisebbségeket elnyomja és elnemzettelenítse. Sándor József erre nem volt rest, és válaszolt neki. Csak úgy nyomjanak el minket a románok, ahogy mi nyomtuk el a románokat.
Erre Jorga vissza. A magyarok meg akarták ölni a románokat. Sándor válaszol. Csak úgy öljenek meg minket önök, mint mi tettük 1000 éven át a románokkal, akik századok óta folyton szaporodtak, művelődtek és vagyonosodtak, amíg odáig jutottak, ahol most vagyunk. Jorga erre vigyorogva. Ez a románok érdeme. Erre Sándor vissza Jorgának, és a magyaroké is. Tehát ne feledjük, kedves nézőim, kedves hallgatóim, hogy lehet marakodni egymás közt, de végül is saját magunkat kell megvédjük. A veszély, a napi pocsköndorozás és sértegetés tovább folyik. Ha nincs egyesség, ha nincs egységes kiállás, sajnos akkor, amíg itt maradt, kis magyar kisebbség is nagy veszélyben van. Köszönöm figyelmeteket, következő résszel is szeretettel elvárlak erre a csatornára, ahol továbbra is a kisebbségi magyarság sorsa lesz a téma. Minden jót mindenkinek, sziasztok!